Sziasztok, én Betty vagyok, és ma bemutatom a telefonomat, akkor kezdjük. Az első, itt egy albumban van, igen. Itt egy Play és egy Vaku. És ilyen Clash Royale-os háttéren van. A Facebook, Messenger, YouTube, telefon, zene, Aptoid, videó, kamera, Google, és ezeket, amiket nem használom. De tényleg nem használom őket, csak egyszer. Ebbe szoktam zenéket letölteni. Erre ne is beszéljünk. A mobil számológép, azt nem használom, de amikor az iskolában voltam, és mondták feladatom volt, amit tényleg nem értettem, azon nagyon használtam. Köszi. És akkor menjünk tovább. Itt a Play, zene, üzenet, Minecraft és Clash Royale. A fotó, minden van. Itt egy Google-én van. Hát nekem ennyi a telefonom, nem nagy csoda. És itt, ha lehúzom ezt, tehát hogy le lehet húzni, akkor itt látszik a minden dolog benne. Na jó, ennyi lett volna ez a videó, sziasztok!